Nem csak azért gyönyörű ez a mai délelőtt, hogy ilyen csodálatos időnk van, hanem azért is, hogy a mi kis galériánk újból ilyen csodálatos színekbe borul. Ez köszönhető annak az alkotó hölgynek, aki itt nálunk először mutatja be munkásságát. Hadd mutassam be nektek, önöknek Berger Krisztinát. Aki betekintést enged nekünk az ő belső képi világába és látásmódjába, így megosztva azokat az élményeket, amikhez ő ragaszkodik és kötődik. Egy-két szóban szeretném én is jellemezni ezeket a munkákat, csak annyiban, hogy fiatalos és friss, hiszen azt szokták mondani, aki alkot, annak a szelleme örökre fiatal marad. És akkor átadnám a szót Nagy Éva Annának, akit felkérnék, hogy nyissa meg a kiállítást. Tisztelt igazgatónő, kedves Berger Krisztina festőművész, kedves jelenlévő vendégek, kedves diákok, hölgyeim és uraim! Tisztelettel és nagy szeretettel köszöntöm Önöket itt, Kaposváron, Bodács Zoltán Központi Általános Iskolában, Berger Krisztina kiállításának megnyitóján. Egy fiatal festőművész első kiállításának helyszíne ez, amit sokan közülünk már izgatottan vártak. Ezúton szeretnék köszönetet mondani Füzér Gábor festőművésznek, amiért ez a kiállítás megszülethetett, Halász Ráfael fotóművésznek, akinek Krisztina által több munkája is vászonra került, és hálával tartozunk Ádámovics Antalnak és az iskolának a szervezésben és a technikai előkészületekben nyújtott segítségért. Engedjék meg, hogy egy verssel köszöntsem Önöket. Apolliner akvarellfestő. Fogja festékeit a sápadt kis Ivon, komoly arccal előkészíti a finom papírt, csészéjébe a konyhában vizecskét tölt. Ivon festeni akar. Tűnődik, egy 7 éves művész mire lehet képes vajon? Arcképet fessen, az sokáig tart nagyon, és eltalálni a hasonlóságot, abban sok nehézség van. Így jobb lesz, ha mozdulatlan tárgyat vesz. S mindközött, mire emlékszik, Ivon előnyben egy kis házat részesít. S egy óra hosszat ezt festi töprengve, csöndben, a képen szép vidék vidít mögötte zölden, mint egy boldog gyermek homloka, oly szelíd, dajkába peremén okkerszínhegyeit. A háztető piros, akár egy seb, fölébe cinóbelék feszül, s nincs egy szemelnyi kékje. Én is, kicsi Ivon, mikor fürtös gyerek voltam, s dobáltam az égre labdám kerekcsillagát, igen, én is ezt festettem éppen. Ilyen szép házikót, ilyen szép zöld vidéken. Csak hogy búség helyett, mely nem kéklik sosem, kéket festettem én, mint az igazi fenn. A költő egy 7 éves művész első szájpróbálgatásait örökítette meg. Krisztina története is körülbelül ennyi idős korában kezdődött, hanem még korábban. Mióta kezébe tudta venni a ceruzát, azóta alkotott. Akármilyen apropóból is találkoztunk vele, ő mindig hozta a rajztábláját, a színeseket, ecseteket, és rajzolt, festett, színesítette az előtte heverő papírlapokat. Régóta kereste helyét a világban, és akármerre is sodorta az élet, mindig ott volt a háttérben az alkotás szeretete. Jöttek sorban a gyerekek, érettségi után elvégezte a dajkapképzőt, de akkor sem szűnt meg alkotni. Nekik rajzolt, festett, közösen ültek le, és készítették el a lenyűgöző alkotásokat. Elkerült itthonról, egy idegen országban kellett megállnia a helyét, és ahogy egyre önállósodtak a csemeték, benne is erősödött a késztetés, alkotnia kell. Először a gyerekeknek szánt munkáival kezdte, majd úgy egy évvel ezelőtt komolyabb témákba vágott,
és sorra születtek a kiváló alkotások. Elhozta képeivel Afrikát, a kelet misztikus világát, majd jöttek a tájképek, portrék és a fényképek ihlette festmények, ceruzarajzok. Az elmúlt év során kiteljesedett, megtalálta hivatását. Belépett a művészet varázslatos, gyógyító világába, és otthonra lett. Megtalálta azt a nyelvet, amely legszebben tud kommunikálni a körülötte élőkkel, és azóta beszél és beszél, gyönyörűen színes szavakkal kelti életre a világot. Nem tanulta a festészetet, ösztönösen halad a kiválasztott úton. Stílusa leginkább a fotorealisztikus irányzathoz kötődik, festményeinek többsége fényképek alapján készült, de találunk neoexpresszionista és fekete-fehér festéssel készült alkotásokat is. Bármilyen témáról is legyen szó, érdeklődéssel nyúl felé, és teljes lelkével, szívével megragadja azokat. Képei megérintenek bennünket, és azt a sajátos világot tárják fel előttünk, ami ő, Berger Krisztina. Végezetül szeretnék egy idézettel zárni. Csontvári Kosztka Tivadar azt mondta, hogy akinek megadatott a képesség az alkotásra, annak megadatott a képesség a halhatatlanságra. Kiki, ezzel te is átlépted a halhatatlanság kapuját. Gratulálok! Jelen van közöttünk egy olyan személy, aki rendszeresen mosolycsal rászoruló családok arcára. Ezt szeretném neki megköszönni egy felajánlással. Fiatalos Árpád, Kaposvár Ácsi Bohóca, kérlek fogadd sok szeretettel ezt a képet Krisztinától.